Egyelőre Miller mögött, de nagyon úgy tűnik, hogy lehet ereje arra, hogy az ausztrált is megtámadja. Vázquez azért csak visszaér Fenátira, akárhányszor megpróbálom leírni a baszk versenyzőt, mindig az orromra koppint. Megint alaposan kiszélesítik a pályát a versenyzők, Vázquez tud kibújni a szélárnyékból és megy el Fenáti mellett. Sőt, Miller mellett is megpróbál elmenni, és meg is csinálja Efrem Vázquez, de a féktávon Fenáti megint megpróbál visszamenni mellé, mint az előbb, és a külső íven ott fogja tudni tartani magát. Romano Fenáti nem viccel. Vázquez itt viszont be tud bújni, és meg is csinálja az előzést. Eszméletlen manőverek. Vázquez nem adta fel a küzdelmet egyáltalán. Miller pedig még mindig nem tudta megelőzni senki a rajtóta. Nagyjából semmit nem érzékelhet abból, ami mögötte zajlik, pedig kiváló a futam. Nagyon komoly a küzdelem, a második helyért egyelőre. Nagyon jól el vannak mögötte a vetélytársak egymással. Márquez egyelőre kimarad ezekből a csatákból. De ez nem jelenti azt, hogy róla szabad lenne megfeledkezni itt a verseny végén. Utolsó előtti kör. Rins már 3,5 másodpercre Márquez mögött, Vázquez pedig megint nézi ott a belső ívet. Picit el is fékezi magát. Csúszkált rendesen a motor eleje. Vito Guareschi nem tűnik olyan nagyon nyugodtnak. Ő ugye a Sky csapat főnöke. Fenátiért izgul elsősorban. Fenáti nagyon közel Vázquezhez. És a KTM csapat. Itt is nagy a feszültség természetesen. Vázquez próbálja óvni az előzési pozíciókat. És Vázquez most kibújik Miller mellől, átveszi a vezetést Efrem Vázquez. Először a versenyben nem Jack Miller az élen, hanem a Racing Team Germany Baszk versenyzője, akkor, amikor másfél kör van hátra a futamból. Miller már is bújik azonban vissza a féktávon, és érkezik Fenáti is. Vázquez nagyon kívül, elbújik Fenáti, és megy Márquez is mellette. Neki már nem sikerül az előzés. Vázquez már is újra Fenáti előtt, de az olasz beljebb tudja tartani magát ebben a kanyarban, és jön vissza a második helyre. Egészen elképesztő adókapok folyik megint Miller mögött. Gyakorlatilag csak pillanatokra tudott elmenni mellette Vázquez. A Moto3-asok megint nem okoznak csalódást. Most már viszont Miller is érzi, hogy ennyi nem lesz elég tőle a győzelemhez, meg kellene próbálni lerázni azokat a srácokat maga mögül, csak hát ez nem fog olyan könnyen menni, sőt, nem is nagyon van már rá ugye ideje. Fenáti pedig nagyon ráérzett itt a dolgokra. És szerintem még Márquez sem mozgósította az összes tartalékát. Na nézzük, kezdődik az utolsó kör a versenyen. Jack Miller az élen, Fenáti és Vázquez mögött a második, harmadik pozícióban. Márquez picit lemaradva, de Vázquez már is bújik be Fenáti elé. Vázquez a célegyenes végén, megint ott a második pozícióban jön a trükkös kanyar, és bent is tudja tartani magát a belső íven. Fenáti majdnem megkóstolta a gumjait Vázqueznek. Márquez pedig egyelőre nem tud közelebb lépni Fenátiékhoz. 3/10 felett a hátránya. De nagyon hosszú a pálya, ezt se feledjük el. És itt főleg a pálya elején gyorsnak tűnt itt a verseny korábbi szakaszaiban Márquez. Olyannyira, hogy ő és Vázquez is az eddigi legjobb részidőn belül futnak az első szektorban. Nem nagyon csökken a tempó itt a verseny végére sem. Vázquez megint nézni a lehetőséget Miller mellett, és Márquez is abszolút ott van Fenátin, aki roppantól módon megközelítette Efrem Vázquezt is, de egyelőre nincsen előzés, egyik pozícióban sem. Jön az egyenes, aminek a végén ugye kiszoktak bújni a szélárnyékból a srácok. Vázquez is ezt próbálja megint megcsinálni, be is bújik Miller mellé,
És ez nagyon simán megvan most. Mi lesz a féktávon? Jön Fenát is a kedvenc részén, bújik megint el a két versenyző mellett, csak úgy, ahogy azt korábban is megcsinálta. Fenáti a második helyen, de már is bújik vissza mellé Vázquez. Jön a következő kanyarról, megint fog tudni előzni az olasz. Csak Vázquez tartja maga mögött. Miller egyelőre az élen, de nagyon kevés van most már hátra a versenyből. Fenáti nézi, hogy hol lehetne megelőzni Miller, de jönnek mögötte is még a többiek. Márquez pedig egyelőre nem tud hozzászólni a dolgokhoz. Miller tartja magát az első helyen, Vázquez nem tud egyelőre még manővert kezdeni Fenátival szemben. Márquez pedig nagyon messze Vázqueztől. Millernek figyelnie kell most már minden egyes kanyarban, hogy nehogy el tudjon mellette menni Fenáti. Megjósolhatod, hogy mi lesz a vége? Márquez! Alex Márquez kiesik a versenyből! Ő már ebben nem fog beleszólni, jön közben az utolsó kanyar. Miller az élen, Fenáti tud-e még kezdeni vele valamit, nagyon közel hozzá, de már is mindjárt itt a célvonal. És Jack Miller nyeri a második futamot is a szezonban. Romano Fenáti a második helyen, Efrem Vázquez a harmadik.